Az apukád még él, akkor ezt nézd meg. 8 kérdés, amit fel kell tenned az apukádnak, mielőtt túl késő lenne. Első. Amikor gyerek voltál, mi akartál lenni, ha felnősz? Második. Mit bántál meg a legjobban? Harmadik. Mi volt a legnagyobb félelmed gyerekkorodban? Mi a helyzet felnőttként? Negyedik. Mi a kedvenc ajándékod, amit valaha is kaptál? Ötödik. Melyik családtag volt rád a legnagyobb hatással? Hatodik. Ha visszamehetnél a múltba, mi az, amit másképp csinálnál? Hetedik. Mi a legnagyobb lecke, amit megtanultál az életről, és amit szeretnéd, ha a gyerekeid is tudnának? Nyolcadik. Mi az az egy dolog, amire szeretnéd, hogy emlékezzek, ha már nem leszel? Ha nem követed az AI testvérek projektet, valószínűleg soha többé nem fogsz minket látni. De ha igen, gratulálunk! Jó úton haladsz! Szeretnél saját videókat a mi segítségünkkel? Írj nekünk e-mailben!